Megvan az az érzés, amikor valami mellett sokáig elmentél, majd egyszer észreveszed, és kezd egy picit basztatni. Nem. Nem. Nem kell. Jó, nem kell. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Természetesen a szokásos böker csomagolást fogjuk kapni, mint minden esetben, tehát egy fekete, mágnesesen záródó böker kartondobozt, benne a böker brossúrával. Azokból mindig 2 van, se több, se kevesebb. Magával a késsel, a Little Rock késsel, illetve a Kydex tokkal, a hozzá tartozó klasszikus böker csattal, ami egyébként nagy mértékben hasonlít a Techlock rendszerhez, de nem annyira kiforrott és nem annyira minőségi természetesen. Ettől függetlenül szerintem teljesen jól használható. Egy pillanatra maradjunk még ezeknél a böker katalógusoknál. Igen, valóban 2 van belőle, van egy angol, meg van egy német verzió. Ez a böker általános leírásáról van szó. Nevezhetnénk ezt bökerikumnak is, viszont a késhez semmilyen leírása nem tartozik, és egyébként egyik böker termék esetén sem bármilyen böker terméket veszel, amit késtervező, késkészítő tervezet, lehet az bármilyen neves tervező, sosem talál semmilyen leírást, pedig azért ez jó lenne, kedves böker, hiszen az ember szeretne néha egy-két dolgot tudni a késéről. Se baj, pótoljuk. James Helm, texasi farmer gyerek, pont úgy, mint Superman, Texasban született, az Amerikai Egyesült Államokban, Texasban él jelenleg is. Itt láthatjátok most a fotóját, nézzétek meg, hát nem cuki, pont úgy néz ki, mint Hagrid gyerekkorában, arcán az eldugtam Dumbledore bugyiját mosollyal. Szóval Helm Texasban tevékenykedik, és igazából ebben a szemléletben is készíti a késeit, ez nagyon-nagyon fontos szempont, ugyanis Európában mindenhol a Little Rockot úgy definiálják, mint Bushcraft Outdoor Survivor kés. Nos, szerintem Helm igazából baromira nem bushcrafttól. Ő egyértelműen a texasi életszemlélet alapján készíti a késeit Kína-Amerikában, és ezért is olyan népszerű ételfeldolgozás, állatfeldolgozás, illetve finomabb tábori feladatok, erre való neki a Little Rock, illetve a kisebb kés. Egyébként Helm jóval nagyobb késeket készít, jóval dögösebb késeket készít. Ami még fontos, Helm minimalista, hiszen az amerikai kések inkább a használhatóságra mennek, és az amcsik jóval jobban szeretik egyébként a minimális formákat. Ha megnézitek, ennek a késnek is ez a jellegzetes ilyen nyél vagy nyelezett markolata van, ami le van kerekítve mindenhol. Elsőre nekem nem adta ki. Másodjára, harmadjára, ötödjére, és talán 20-adjára is. Egészen addig, amíg valami oknál fogva, ahogy a bevezetőben is láthatátok, oda vonzott a szem, és ki akartam próbálni.
Beszélgessünk a paraméterekről, tényleg a legfontosabb dolgokról. SK85 szénacélból készül a kés. Vannak olyan fotók, ahol SK5-ként van feltüntetve, de egyébként SK85. Ez nálunk kevésbé ismert acél, Amerikában jobban szeretik használni. Magas széntartalma van, 0,8-0,9%. Ezzel bőven betehetjük az igazi szénacélok kategóriába. Jó éltartás, jó éltartóság és terhelhetőség jellemzi ezt az acélt, és 0,3% a kromtartalma, tehát barokkos túlzásosan nevezhetjük a Little Rockot rozsdementes acélnak, ezért kapott egy ilyen fekete porszort felületet, vagy ilyen porfestett felületet, ami nagyon jó, és viszonylag jól is tart. A markolat az egy natur zsákmikarta, teljesen durván kicsiszolva, még eldolgozva sincsen teljesen, nekem ez nagyon tetszik, csőszegecsekkel felrögzítve. Nagyon kényelmes, nagyon-nagyon jó fogást biztosít, bármilyen fogásnemben egyébként, ez tényleg nagyon fontos. És srácok, amikor teszteltük a kést, akkor egyértelműen azt kell mondjam, hogy az átlag feladatok alkalmával nagyon jól vizsgázik a Little Rock, sőt, messze menően jól, nagyon jól lehet vele kraftolni, faragni. Foglaljuk akkor össze nagyjából mindazt, amit tapasztaltunk a késsel kapcsolatban, és hát ismertek engem, nem lennék én, ha nem tennék mögé kicsit mélyebb, kicsit komolyabb gondolatokat. A Little Rock esetén megtapasztaltam az igazi amerikai késkészítés, illetve az igazi amerikai késhasználóknak a szemléletét, legalábbis abból egy pici szeletkét. Teljesen más szempontok fontosak nekik, mint a hazai bushcraft szegmensnek. Az a szemlélet, hogyha valamelyik termékre nem tudjuk ráaggatni, vagy a Survivor, vagy a bushcraft jelzőt, akkor igazából a nagyközönségnek nem is kell. Pedig nálunk igazán nincs bushcraft. Ez az igazság. Mi szeretünk mindent betudni a bushcraft tevékenységbe, ha kiülünk a kert végébe sütni egy hamburgert, az is bushcraft, mert úgy gondoljuk, hogy ez a minden, az erdőjárás csúcsa, az erdőjárás Rolls-Royce-a, pedig nem. Nálunk nincsen bushcraft. És éppen ezért nem is igazán tudjuk, hogy a nyugati szemléletben lévő csapdázás, vadászat, állatfeldolgozás milyen szerves részét képezi a bushcraftnak. Ugye, és a penge háton a hegyhez közeledve találunk itt egy ilyen kis új támaszt, ahol a hüvelykújjunkat frankon meg tudjuk támasztani, ha esetleg ilyen finomabb, faragós munkát szeretnénk elvégezni. Nem, az az állat feldolgozás akkor a nyúzáshoz kell. Ezért mondom azt, hogy nekünk fogalmunk sincs arról, hogy a bushcraft mennyire összetett dolog kint, és hogy mennyire nem tudjuk itt művelni, lehetőségünk sincsen rá egyébként, hogy ezt műveljük. És bevallom őszintén, nekem is érnem kellett, hiszen mondtam nektek, elmentem mellette sokszor, 10-20-szor, 100-szor. Kellett nekem legalább egy 5-6 túra ki az erdőbe, pontosan azért, hogy megismerjem és megszeressem ezt a kést. És sikerült. Teljesen jó ez a kés. Csak ajánlani tudom, igaz, ésszel, mert ha megnézitek a közeli fotókon, ez a hegy nem lesz alkalmas azokra a barbár feladatokra, amiket mi betudunk az outdoor és a bushcraft feladatkörökbe. Ez nem olyan kés. Ha ezzel a késsel nekiállsz majd fatwoodot feszegetni, meg splittelni, meg egyéb hasonló, akkor le fog törni a késed hegye, erre nyugodtan befizethetsz, és akkor úgy fogod érezni, hogy minden kihívás. Az erdő, a böker, a helm, nem a szurdok, ahol az orkokorrát kifújták,
Csak te nem, pedig ez egy okos kés, amit okosan kell használni, meg kell ráérni, és akkor egy nagyon jó társad lesz kinn az erdőben. A Kydex tok egyébként jól van kialakítva, a szendvics Kydex tokról beszélgetünk, nem takós, ugye nagyon szépen pattan, jár ki be a kés, teljesen stabilan tartja. Ez a csatrendszer, amit rajta láttok, tényleg nagyjából olyan, mint a Techlock rendszer, nem annyira erős, viszont teljesen jól használható, alapból a bőker viszont függőleges felfogatást kínál, igen ám, az valahol ide teszi a kést, és ha valaki úgy néz ki, mint én, tehát ha befűzöm a nadrágszím, akkor hátul 4 picsán van, akkor ez egy roppant kellemetlen dolog tud lenni, tehát én inkább a vízszintes hordást javaslom, így nagyon kényelmesen hozzáférek, és igazából nem zavar a hajolgatás közben sem. Mondjuk ez a luk, ott, ezt így parasztba kifúrva, ez elég igénytelen megoldás, kedves bőker, ezt azért egy kicsit el lehetett volna dolgozni, vagy egy ilyen furat süllyesztéssel egy kicsit szebbé lehetett volna tenni. Ó, ami még fontos, hogy ez a kés 36 000 pár száz forint. Ez nem egy kezdőkés. Ez már azoknak az embereknek, akik tudják, hogy mire használják a késüket, és akik egy ilyen jellegű kést keresnek maguknak az erdőbe. Ha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni, kövessetek minket az összes közösségi csatornán, találkozunk nem sokára, sziasztok!